Minden működik, hála az égnek. Hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 25. részénél Sokotóval, ahol éppen az olajat kezdtük el most már kiépíteni, és akkor már legyen mindenkinek áram is az országba, mert miért is ne. Szóval most ilyen dolgokra törekszem éppen aktuálisan. Közben ránézek itt az élőre. Szervusz Istike, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Hello, szia! Na szóval jelenleg itt tartunk, és most szépen ez fog itt nekünk pörögni. No, ugye megvertük Franciaországot, hála az égnek, ami azt jelenti, hogy mi még békébe vagyunk velük, mindjárt mondom, 1915-ig, tehát még 2 év. Még 2 évig ez a helyzet áll fenn, és ez a kis mini Szenegál is itt van mellettünk, de ők már nem sokáig lesznek, mert úgy gondolom, hogy szerintem behúzom őket. Amin viszont elkezdtem most így agyarászni, miközben menjen tovább a játék és építkezzünk közbe. Na, meg is akarom nézni, hogy... Igen, a játék végére most már kezd lassulni is, most már nekem is elkezdett jobban lassulni, ugye egyre több adattal kell dolgoznia. Szerbusz Tibor király, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Kár, hogy elmentél, remélem még visszatérsz. Istike, neked hogy tetszik ez a játék? Ismered a játékot, vagy ismered a paradox gyártású játékokat? Bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek írjátok meg nekem chaten. Köszönöm szépen. Plusz 60 000-ben vagyok úgy, hogy ennyit építkezek? Hát gyerekek, akkor... Ja, mert a szervizem meg ezen még rajta van. Jó, akkor mi lenne, hogyha levenném a szervizről is? Így, az csak plusz 20. De akkor az azt jelenti, hogy építkezhetnék gyorsabban közben. Szóval, mert miért is ne? Az ott 13, akkor az ott 5. Na jó, hol lenne olcsó? Itt. Auderhalandba. Itt. 1, 2, 3, 4. Tessék. Én 4 darabot légy szíves. Lássuk, hogy azzal mennyire fog felugrani a dolog. Kezdjünk el akkor tényleg most már komolyan építkezni. Mert hogyha nem haladunk ezzel, akkor az úgy nem oké. Közben itt a YouTube-on már, na, TikTokon nézegetem itt a dolgokat. Szervusz Szigex! Te vagy az? Igen, te vagy az. Szia Szigex! Szeva, szeva! Köszöntelek újra. Na. Hol van ez a érdekesség? Szia, szia! Mindjárt mutatom, hol tartunk. Darth Vader, szeva! Mindjárt mutatom, bocsánat, csak a TikTokon állítgatok egy-két apróságot, de mindjárt mutatom, hogy hol tartunk. De nem érdekel a TikTok most így. Na, szóval, itt tartunk. Jó, Franciaországot elvertük. Jól tetted, gondolom a szokásos dolog miatt. Szervusz Erzsébet. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szia Darth Vader újra. Na, szóval itt tartunk. Franciaországot elvertük. Megszereztük itt a teljes szaharai területet, és Marokkót is elkértük tőlük, hogy hát akkor légy szíves, add már ezt én nekem. Ó, nagyon köszönöm a szívlejengent, Szigex. Nagy arc vagy, köszönöm szépen. Marokkó is most már a hűbéresünk. A gyarmatosítás az végül is befejeződött. Igazából nem tudok már gyarmatosítani. Itt ezt a kis apró területeket még lehet, hogy be tudnám húzni, de nincs meg hozzá a technológia, mert a katonai technológiára vagyok nagyon durván rákattanva. Ezen felül meg azon agyarászom, hogy már többekkel beszélgettük az elmúlt időszakban, hogy ugye egy szocialista rendszer felé
megy el itt a játékban a Sokotó, így 1913-ba. Viszont, és amúgy egész erős is a szakszervezet nálunk itthon, viszont még mindig monarchia vagyunk. És most már a monarchiába följött egy új lehetőség, hogy ez a szociális monarchia, vagy mi a pékfüle lehetnénk. Ez nekem is új, szervusz Szegál, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szóval ez is egy ilyen lehetőség. A tanácsköztársaság az most nagyon úgy néz ki, hogy nagyon menő, az nagyon menő, és viszont az egypártrendszer meg minden, az viszont cserébe senki nem támogatja. Szóval előfordulhat, hogy meg kéne változtatnunk itt a dolgokat, hogyha tényleg el szeretnénk menni így ebbe a kommunista irányba. Szóval nem is tudom, hogy mi legyen. Ja, azóta munkástörvényeink is vannak, igaz, hogy csak egyes szinten, de van. Hát nagyjából ennyi. Nagyjából így ennyi. Meg azon gondolkodtam, hogy mi lenne, hogyha a britekkel is összerúgnám a port, mert miért ne? Erősek elvileg, de hát na. Na, emlékszem rád, szervusz, szia! De nem tudtam kimondani a neved, mert azóta meg elmentél. Na, akkor mindegy. Úgy, ha már úgy, akkor legyen kövér. Látjuk. Akkor most így. Az olasz egység amúgy az hát Tuszkán néven, de nagyjából van. Magyarország az tökéletes Magyarország, mint napjainkban. Szóval ennyi. Nagyjából, amit így még így be tudok így hirtelenjébe mutatni. Na, lássuk akkor, közel haladjon tovább az idő, mert ugye építőipart is tettem le, amiben elvileg mutatkoznia kéne nekem a pénznek. De nagyon, hogy nem akar ez mutatkozni. Hello, sziasztok, újonnan jövök, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. 329... Na mi van? Az igen. A lőszeriparom nem megy, meg gondolom az összes lőszert behozom. Zutty. Vissza. Igen, mert a háború alatt nekiestem, hogy légy szíves, hozzatok be nekem lőszert. Aha. Most már ébredezik úgy. Ja, mert most kevesebbet építenek a befektetők. Jó, az értelmiség az nem kedvel minket. Jó, de most már újra pluszba vagyunk. Oké, jó, akkor növeljük csak tovább az építőipart. 1, 2, 3, 4, 5. Úgy, még 5-öt oda. Vagy szóljon. Hát szóval így ez itt a nagy történések. Na, olajt elkezdjük szépen most már kitermelni. Itt. Nagyon jó. Majd lesz rá igény. Mert ahogy az elektromos hálózat elkezd kiépülni. Sokotóba. Úgy haladunk egyre jobban majd az olajkitermeléssel is. Szervusz Petya, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Megijedt a hangomtól, kár érte. Na, gyerünk. Építkezzünk szépen. Fölment már maxra. Azért, lőszergyár az kezdjen el dolgozni. Az a dolga, hogy dolgozzon. Itt meg már igazából fölment. Jó, akkor mi lenne akkor, hogyha még 5-öt? És bizony ide fogjuk rakni azt az 5-öt. 1, 2, 3, 4, 5. Képzeld el, András érdeklő Cigex, szervusz Lajos, szervusz Milc, köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Na képzeld el, az előző részben itt beszélgettünk Andrással, és
Feldobta a labdát, hogy mi lenne, hogyha a Sokotó sorozat utána mondjuk egy ilyen tutoriál élő adást csinálnék, hogy mégis mi fánterem a játék, hogy működik a gazdaság, stb. Stb. Neked mi a véleményed erről? Meg úgy a többieknek, esetleg akik éppen néznek, mit szólnátok hozzá, hogyha élőbe konkrétan tutoriál jelleggel menne egy kis játék. Maga az alapvető gazdaság, stb. Szerbusz Erik, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, közben, és még mindig pluszba vagyunk így, hogy építkező. Jó, hát akkor gyerekek, én tolom tovább az építőipart, hát én nem fogok itt ezen. Akkor tudod mit? Akkor maxoljuk ki. Ennyi. Mondjuk nem értem, hogy miért 9, de mindegy. Ó, Bornuba polgárháború van. Ez jó? Az nagyon jó. Az egyik legjobb válasz. Nem butaság. Igazából kétféleképpen is el lehetne akár ezt szerintem képzelni. Az egyik verzió az, hogy most akkor maxon vagy? 24. És miért nem lehetsz 25? Jó, mindegy, nem érke. Tehát az egyik verzió az lehetne az is, hogy úgymond mindenki megírja, én meg válaszolok, magyarázom. Akár az is lehet, hogy akár többen bejövünk az élő adásba, beszélgetésbe is úgy. Tehát így is működik, úgy is működik. Szerintem nem tudom, mire lenne nagyobb kereslet, hívánalom, szóval, de szerintem akár működhet. És az első világháborús 4. szintű katonai technológia is végre valahára megvan. Jó, -30-ban vagyunk. Azért mondom, hogy akár így is, akár úgy is működhet a dolog. Na mi jött? Mi kezdett el bejönni? Közben itt... Természetesen hajó. Mi? Hát persze, hogy hajó. Nekem nem kell hajó. Hagyjatok már a hajókkal. Így se jöttem még rá a mai napig, hogy a manóba tudnám fölfejleszteni a hajókat. Le kell bontani őket tényleg, azt újakat gyártani. Kíváncsiságból. Hát amúgy ja, valószínűleg újra el kéne gyártani a hajókat. De hát a hajóiparom az meg sehol nincsen, amúgy meg van terület, amerre tudok terjeszkedni. Szóval... Szervusz Kristóf, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Haladni kéne tovább a katonai technológiával, én Amondó vagyok, és ez 24 hónap, az 2 év, de semmi garancia nincs arra, hogy innen... Jó, Wargaming, kész, nem érdekel, megyünk azzal tovább. Vagy, nem is azzal, nem feltétlen azzal, hanem a rádió technológia kéne nekem. Az hol van? Itt a telefon. És ez még 4 év. Hű, azt ugyan miért? Ez is kell hozzá, ez is kell hozzá. Gyártásba rá kéne kattannunk, jó? Megyünk a gyártással. Megyünk a gyártással. Kristóf, te ismered ezt a játékot? Vagy a Paradox gyártású játékokat? Játszottál már valamelyikkel? Szereted ezeket? No. Közben egy kisebb lázadás, de ők már nem olyan erősek, mint voltak, nem tudom mit mozgolódnak, amúgy, mert már el lettek verve. Szervusz Gergő, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Kisebb polgárháborús mozgalom, de ez nem egy hú de hú dolog. Jó, itt a 7. hadosztálynak itt mi bajod van? Ja, mert forradalmi helyzet van, értem, jó van. 9 millió lakos. Úgy kilőtt, mint az állat. De már, hogy nem bírnak meg lehiggadni.
És szinte biztos vagyok benne, hogy most már az a gond, hogy a monarchia visszafog minket amúgy. Standard of living, nagyon jó. Jó van. Legyen ez. Legyen ez. Ó. Ugye elkészül mindenhova az áram. Közben kitört a polgárháború. Ami azt jelenti, hogy áram, áram, áram. Hát mihez kell az olaj? Haló. Mihez kell az olaj? Már elfelejtettem. Olaj. Mihez kell ez? Mi használ föl téged? Nagyjából senki és semmi. Értem. Sajnos a multikultúra előtt tartunk, Szigex. Exclusion. Nem bírtam a multikultúrát áttolni. Nem volt meg elég támogatottságom rá sajnos. Egyszer 1%-kal elindítottam, de abba is belebuktam. Szóval nem tudtam megoldani sajnos. Szeparatizmus az most már végre megvan, tehát igazából most jönne jól a multikulti. Na jó van, hölgyek, urak. Átmegyünk parlamentbe. Köztársaság leszünk. Sokotói köztársaság. Onnan majd utána kinavigáljuk azt a szocializmust, én úgy gondolom. Most lépjek vissza egy szintet, azt utána újra? KSK, szervusz, köszöntelek itt a Vajagés csatornán. Ja, úgy gondolod, akkor Szigex ezek szerint. Szervusz, Joan. Szervusz, GP. Köszöntelek újra. Remélem jól mondtam a neved. Sokotó Japán Unió. Ez mit akarnak ezek? Mindegy, kapok 5 legitimitást, az nekem már tök jó. Komolyan fel akartok lázadni? Ez komoly. Viszitek a hadsereg felét. Roppontul örülök. Amúgy. Be kéne indítanom az áramot. Jó, ez privatizálás. Mindenki advance. Elektromosság. Puk. Hagy szóljon. Midőn legyen áram. De akkor viszont lehet, hogy rá kell... Jó, fotográfia, igen. Független. Tehát az, hogy lépjek vissza egyet, akkor mondjuk, és akkor úgy utána. Nem lenne butaság valószínűleg. A telefont azt még nem tudom használni. Tessék, elektromos áramot használjon mindenki. Ahol lehet, azt nem. Indítsuk be az áramipart. Berakjuk privatizációra. A tradingek azok... Menjetek ezzel. Majd meglátjuk, hogy mi lesz. Itt most átalakítjuk a dolgokat. Miért nem acéllal megy eddig is? Ez érdekes. Hopp, 600. Az lesz a csúnya mindjárt. Lesz egy mínusz 100 000 mindjárt szerintem. Na, hát gyorsan megnyertük ezt a bornui polgárháborút. Na, hála az égnek. Még ne lázadjatok már. Most minek? Komolyan. 110%-ba értem, nagyon jók vagytok, örülök. Mindegy, a parlamentet szeretném látni. Mindenféleképpen. Wow! Jó, akkor viszont... Nem, acélipar. És... Beninbe fogok egy 10-et lepattintani.
Utána Beninbe motorból 1, 2, 3, meg még 5-öt. Széne. Az is nagyon kelleni fog. Úgy. Még egy 10. Hogy? Na, szerintem így építkezésbe egyelőre rendben leszünk. Hála az égnek. 60, mínusz 151 000, sejtettem. Üveg. Acél. De az üvegnek miért van kirúgva az ára, mikor amúgy üvegiparom is van, nem is kevés. Kezdjetek már dolgozni, légy szíves. Úgy folyamatba. Hihetetlen. De így meg viszont nem bírom az építkezést. Túl sokat akarok egyszer építeni. Bizony, bizony. Így lehet, hogy nem fogom bírni. Kreditbe vagyok. Jó, egyelőre rakjuk magunkat. Úgy. Azon drágán szerzik be. Orvosoljuk ezt a problémát akkor. Hát de Nigériába is az ómbányák nem is mennek. Ami tök érdekes dolog. Hol van? Nevetséges. Lehet, hogy át kell állítanom újra a technológiákat. Ja persze, biztos, hogy át kell állítanom. A polgárháború után itt megvadul mindenki. Jó. Elfelejtettem a polgárháború után átállítani. Azt nem. Azt nem, akkor újra végig kell néznem őket. Úgy, ez jöhet. Az mehet. Vagy szóljon, majd megoldják. Meg fogják azt oldani. Acélüzem is. Minusz 86. Nem kell annyi acél. Viszont vas az nagyon sok fog kelleni. Aha. Hát na. Megoldom. Megoldom, Szigex. Megoldom. Összegyártás, az hagyd szóljon. Nem érdekel, hagyd szóljon. Ki nem fogtuk gyümölcsöt gyártani, meg cukrot. Van gyümölcs, meg cukor külön. Úgy, az mehet. Az mehet. 3 meg vas. Egyelőre nem. Maradjon így. Nem érdekel, jó lesz. Biztos, hogy nem. Na, vasbányák. Ólombányák. Egyelőre még nincs elég motor ahhoz. Igen. Hogy. Jó, aranybányák vizébe mennek. Oké. Jó. Gyapott ültetvényekkel nem foglalkozunk most így annyira. Mi lehet még?
Ez mi? Érezzel. Szerszámokat használják. Jó, tobacco. A tobacco, ott a tobacco. Jó van, használj tobaccónál azt is, ne. Egy kavics. Tort le. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Azt viszont nem érdekel, úgy marad. Hogy banán az most nem kell. Ne használjatok. Jó. Nem szeretnék áramra átállni, de hát nem, minek azt, ugye? Az engine már így is nagyon drága. Nem baj. Nem baj, mert fogok építeni. Lesz az itt. Jó lesz az itt. Na, vissza. Igen, erre álltam rá alapesetben, de hát nem akarja megadni. Jogos. A gyertyafény az mindig hangulatos. Ez igaz. Jogos. Jó, én nem támogatom a vasutat. Most felejtsük el. Trade Center privatizáción. Én a lóvét szedem ki a zsebünkből. Jó, egyelőre oké. Na, lássuk, hogy mennyire lövöm tököm magam. Már bocsánat. Egyelőre nem annyira. Viszont ezek nem akarnak nyugodni. Na, mit provokáltok? Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket is a Maja Games csatornán. Milyen ez? Na, kicsit lejjebb ment. 446. Acélipar, stb. Igen, csak lehet, hogy akkor... Igen, mert szerintem itt az volt, hogy csak átállítgattam. Nem a teljes kapacitásra használtam, de most már ildomos lenne, hogyha beindulnánk. Na lássuk. Mindjárt hirtelen üvegből hiány lett. Azt még értem is. Mínusz 180. De ugye most elvileg az üvegiparnak be kéne, hogy induljon mindenféleképpen. Úgy. Induljál befele. Úgy. Most már ólom is van bőséggel. Jó, már csak 156. És akkor ezt fönn kéne tartani. Jaj. Fönn kéne tartani. Viszont akkor ez úgy van, hogy akkor lehet, hogy alapból támogatnom kéne a teljes üvegipart. Az üvegipart és az acélipart. Mert ugye üveg és acélból van. Vagy bár mondjuk most már nem. Az üvegből van még hiány. Rubberből van nagyon hiány. De rubber az meg van itt. De nagyon termeltek. Gyermekek. Legyetek kedvesek, aztán termeljetek. Közben nekem a pénzem elfogy. De akkor is fönn kell tartanom a Rubbert is. De akkor ezt nem innen nézem meg. Hol van? Ópium, igen. Na, hol van? Hol van ez az ültetvény? Ez hihetetlen. Na szóval, üveg. Acéliparral már nem lesz gond, az igazából működni fog.
Szenet még rakok össze, az ólombányák azok most már elkezdtek termelni, úgyhogy jó legyen. Miért nem látom itt? Miért nem látom itt? Ott van. Jó, az is támogatásom van. Jó, ezt így fenntartom. Drága, mert drága, de legalább a nyersanyagot fölpörgetem. Azt mondod, hogy csak üveget, de az a baj, hogy akkor a porcelánból hiány lesz. A porcelánra is van kereslet, vagy akkor inkább így visszább veszem. Akkor csak kerámiára. Az a baj, hogy egy helyen van. Na jó, nem. 2. Bocsánat. Tehát itt van 30, itt meg 2. Most azt tudom csinálni, hogy itt azt mondom, hogy álljál rá erre. Itt meg itt a 2-nél azt mondom, hogy erre, és akkor egy kis porcelánt is legalább csinál, és akkor valamennyire lenyomja az árát. Akkor az úgy tök jó. És akkor most leveszem. Kíváncsi vagyok. ...148. Nem, az a baj sajnos. Az a baj sajnos. Ó, nagyon szépen köszönöm a követést. Szia, szia. Így oké, hogy az áram megvan. Ugye így kreditbe átmegyek, bár mondjuk annyira nem baj kreditbe, mert 105 000 pluszba vagyok, tehát amúgy vissza tudom hozni magam. Tehát nem kell attól félnem annyira. Mert így most jelenleg... Az acél rendben van, a porcelán drága, de a porcelánnal még annyira nem is kell foglalkoznom. Rubber kell még... És mi van az üveggel? Az üveg rendben van. Így viszont az üveg rendben van. Köszi, köszi. Köszi, az lesz. Tehát így az üveg viszont rendben van. Akkor viszont mi drága, hogy építkezek? Na mondd meg nekem. Acél. Azt fogjuk legyártani. Sőt. Nincs hozzá elég vasam. Na, és megint ugyanott a explozív, meg tolsz. Nem, mert már vasat nem használok föl. Nem, mert vasat nem használok föl. Itt már az építkezésbe akkor. Dehogy nem, hát itt írja. Nem, hát kell még vas, hát persze, hogy kell. Nem, nem, na, már belezavarodok. Na, szóval építkezésbe vasat nem használok föl. Építkezésbe vasat nem, de ugye itt az, hogy több acélom legyen, ahhoz meg kell több vas. Jó, nem? Akkor előtte még... 24 000 kredit. Nem, gyűjtök egy kis lóvét. Most azon gondolkodtam, és megint fölvegyem az... Ja, hogy maximum vannak az adók, ezért van ennyi pénzem.
Ja, hát akkor nem kell csodálkozni, hogy megint 10 millió izé van. Azt hittem, hogy közepen van. Na jó, mindegy. Ó, köszi szépen, Zigex, a játékkontrollert. Köszi, köszi. Nagy arc vagy. Köszi szépen. Construction Sector Building Throughput. Nagyon jó. Még többet nyomnak a landba. Az építőszektorok. Shift Work. Na, az mi? Az. Plusz 20 Economy of Scale. Mondjuk az se rossz. De mi lenne, hogyha én nekem most már az elektromosságot kezdenénk el használni, hogyha már mindenhol van? Ó, Steel Steel, de az 4 év. Az sok. Az sok. Ez viszont viszonylag gyorsan meg lehet. Hát most melyiket? Várja. Nem figyeltem. A Shift Work-öt. Ja igen. Ja, ezt. Erre gondoltál. Hello, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ó, te jó ég, én közben most nézem, hogy te mit műveltél, ezt nagyon szépen köszönöm. Köszi szépen. Nagyon rendes tőled tényleg. Köszönöm az ajándékot. Nagyon köszi. Na, közben jön is egy event. Az olajra. Darfurban 20 infrastruktúra, 100 pénz. De én itt éppen aktuálisan még kinek kell? Igen, ezt is össze kell rakni. Igen, most elkezdtünk újra megint azzal a problémával szembesülni. De nem, mert ez fixen azt mondja, hogy itt az olajra kapunk egy nagy bónuszt, és nagy az éhezés. Hopika. Hopika. Puk, puk, puk. Úgy legyen itt kaja. Tényleg, köszi rendes tőled. Rona egy húp. Szia, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Jól mondtam ki a neved? Jól olvastam ki? Kicsit összefolynak ott nekem a betűk, aztán nem feltétlen biztos, hogy jól mondtam, jól mondtam a nevedet. Muszáj vagyunk beindítani. Röpke 20 év van még a játékból. Vissza. Addig még azért még itt egy pár bulit csinálni kéne, mint például Szenegál. Szervusz Szenegál, mizu veled. Ti mik vagytok hollandok? Hollandok kivel vannak jóba? A franciákkal speciál nincsenek jóba, bár nem mint hogyha ellenfelek lennének a hollandok. De igazából én a britektől szeretném elcsaklizni Brit Szenegált, Brit Kongót, meg itt legalább annyi területet, hogy összeérjen a kettő. Az lenne a legjobb. Mert akkor nem lenne logisztikai probléma. Az a baj, hogy akkor nekik kéne menni minél előbb, csak előbb rendbe kéne vágni itt a gazdaságot. Hát most így az acél az viszonylag drága, az üveg az már megy fölfele, és a royalisták kezdtek el közbe forrongani, amit amúgy tökre megértek, és ez viszont 100%. Viszont nem sok területen. Az nem baj. Az nem baj, meg amúgy nektek erőtök sincs elvileg. Szóval ezzel így nem lesz gond. Hopp, merre vagyok? Kreditbe vagyok. Nem érdekel, most bevállalom. Muszáj, legalább az acélüzemek készüljenek el.
Aha. Jó, nem lesz ebből nagy gond most már. Hogy van? Igen, az acél a nagyon drága, de az acélt azt mindjárt lejjebb fogom nyomni. És jönnek a választások, jól látom? Jönnek a választások. Konzervatív párt. Érdekes. Fejlemény. Na, hogy néznek ki itt akkor a játékban a választások? Na, te gyere vissza. Hol írod? Itt írod. Azt mondja, hogy az agrárpárt megy előre elég keményen. Valami kormányzat addig. Úgy, köszi. Legalább addig is valami legyen. Úgy. És... Legyen ez. Nincs erejük. Úgy, acélműveket szeretném látni. Jó, de egyelőre most már lekapcsolom, mert most már kezdünk egy kicsit mínuszba elindulni, és ezt nem szeretem. Most sose szerettem. Egy mű. Hogyne, persze. Akkor inkább romolja meg a kapcsolat. Na veled mi van? Te ki vagy? Ki jönne ide? Egy nihilista szomáliai jönne ide befele, de én amondó vagyok, hogy nem kérek szomáliait, köszönöm szépen. Őket elnyomni amúgy se tudom, és a választások közben zajlanak. A konzervatív párt megint kap egy kis mínuszt. Miért építünk ennyi erőművet még? Na, közben szavazás fázisába a köztársasági rész. Szerbusz Farkas, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, jövünk vissza pluszba, lassan jövünk. Közben még egy event. Nem akarok 5 legitimációt veszíteni 5 évre. Bár mondjuk... És hogy van? Kiket szeretek? Vagy kit nem szeretek? Miért nem szeretek? Ja, a Rurárfork az... Ja, hát a Rurárfork az... Az engem így is úgy is utál. Még utálni is fog. Szóval azzal nem tudok mit kezdeni. Van rajtuk egy igen szép kis módosító. -13-as, időzítős. Szóval... Na, mi újság van itt a politikában? Az van, hogy adjunk nekik még momentumot az agrárpártnak. Miért keveredtem háborúba? Évei lázadók ellen. Értem. Akkor, mit tudom én, oda küldök. Nem tudom. Ebből ennyit. Ennyit. Meg mondjuk ebből ennyit. Jó, és akkor te neked lesz a vezetőd ő. Mobilizálunk. És ide megyünk. Na. Intézzétek a dolgokat. Nagyon jó. Na, nagyjából egy 20 percem van. 20-25 percem. Na, Kongó közben a franciák ellen visszalépett a diplomáciai játékba. Az mit akar náluk? Francia hűbéres. Szervusz, Robi. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Van még röpke 20 év vissza a játékból. Szerintetek mi ott csináljunk még? Tényleg nekiessünk mondjuk Kongónak? Tehát a briteknek? De először nem kéne egy kicsit rendbe rázni itt a gazdaságot? Mert az lenne igazából jó. Azt nézem, hogy a franciák már nem is nagy hatalom.
olyan szinten el lettek verve, hogy major powerek. Stigex, mit gondolsz? Konzervatív párt, biztos, hogy nem kap tőlem semmit. Ilyet kap tőlem, de az jó sokat. Szervusz Dávid, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Victoria 3-mal játszunk, épp egy kisebb polgárháború kezd kialakulóban lenni. Csatorna miatt. Ja, itt a Suezi csatornára gondolsz? Hát igazából annak az eventnek már vége, tehát a Journey-nek. Majd mondjuk nem. Pont Suez-t azt én meg tudnám csinálni, hogyha úgy van. Igazából ugye itt akartam ezt ledominálni, mert hogy elvileg formálható nemzet lenne a Mali birodalom. A régi afrikai nagy Mali birodalom. De hát egyelőre még itt nem látom, hogy felajánlaná. Ezért gondoltam, hogy behúzom itt ezt a területet. Csak próbálom a gazdaságot hozzáigazítani a háborúhoz. Egyiptom kivel van jóban? Ja, mondjuk a törökökkel, amúgy speciál pont velünk vannak jóba. Nem, mint hogyha erősek. Bár elvileg erősek. 3,24. Jó, hát nem erősebbek, mint mi. Velük mit lehetne csinálni? Meg lehet őket szégyeníteni. Először le kell rontani velük a kapcsolatot. Majd utána. Csatorna akkora bónusz lenne amúgy szerinted? A Suezi csatorna? Mindegy, nekem nem, én nem megyek el hozzájuk. Teljesen lényegtelen, a vorgoljaim azok lesznek, hogy itt én kérem brit Kongót, kérek területeket, azokat elfoglalom, azt utána kivédekezem. Tehát, hogy nem megyek én el hozzájuk. Ők teljesen jó helyen vannak itt, én meg teljesen jó helyen vagyok itt. Tehát ők tök jó helyen vannak ők ott. Na, van már egy kis pénzem. Akkor igaz. Na, kitölt közben a polgárháború IV-be. Csak közben én itt szerintem... Ja jó, oké. Támad. Jó van. Még egy választási bohóckodás. Érdekes. Hát de akkor már itt a Magdebi szoros kéne megszereznem, nem? Nem ezt a Suezit. Én melyik? Az oroszok, a franciák. Ez mondjuk szép baleset. Már inkább ide kéne jönnöm. Hát elvileg játékmechanikailag elvileg ugye ezt építették be. Tényleg, ha már itt nem tudom, David? Nem, mert nem az enyém. Ja nem, mert... Aha. Spanyol meg brit. Ja, jó. Azt hittem, hogy elfoglaltam. Na, közben megvannak a választások, Agrárpárt 87-es százalékban nyerítkedett. Szóval ők maradnak be. Sziasztok újonnan érkezők, szervusz Bence. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, a liberális párt, egy új párt formálódott. Rövidebb út. Őszintén az életben nem hódítottam még meg ezt. Tehát soha nem jutottam még el oda, semmilyen játékomba. Tehát, hogy
Soha nem foglalkoztam így a Victoria 3-ba ezzel. De az végig kéne gyalogolnom Egyiptomon. És neki kéne esnem a törököknek. Is. Törökök. Azért Amerika mégiscsak ott van vele. Jajjaj. Azért annyi hajóval biztos, hogy át tudna jönni hozzám. Akkor ahhoz meg először kéne egy partmenti védelem is. Hogy a hajóim azokat hagyjuk, az egy dolog. Hát lehet, hogy arról a Suezről már lecsúsztam. Ahol azt nézzük. És itt járnak? De kutya nem jár igazából. Ahogy nézem. Viszont megy. Hol megy még áru? Vagy igazából ugye azért kéne elfoglalni, hogy összekössem ezzel, és hogyha megvan a csatorna, ugye a Suezi csatorna kialakult, akkor ugye ezt meg, hogyha elfoglalnám alapból, akkor milyen tök jó lenne. Jó. Megpróbálom a gazdaságot akkor hozzá igazítani így a háborús célokhoz. Köztársaság lettünk, hölgyek, urak, 1915. október 3-án elzavartuk a lázadó dinasztiát, aki a Fodó dinasztiát leváltotta a polgárháború útján, és egy új kalifátust hozott létre itt Sokotóban, de mostantól kezdve Sokotó nemzete azt mondta, hogy elég volt, elég a monarchiából, és Mohamed Dadi, mint első miniszterelnök a szakszervezetekből kezdje el vezetni a demokratikus Sokotói köztársaságot. És közben mindjárt államcsődbe is vezeti az országot. Szóval álljon le az építkezés. Na. Radikálisok nagyon sok lesz így. Így viszont akkor... Ajjaj, miből vegyek vissza? Manufaktúra vagy bánya? Jó, bánya. Nem, manufaktúra. Hogy? A bánya az megmarad. Na, szociáldemokrata párt is megformálódott. Na, törvények. Azt és Szigex. Ott a multikulti. Upp. Neki is esünk gyorsan, míg lehet. Na, azt most rán itt, aztán lehet ám migrálni össze-vissza. Az Armforce-nak lehetne még egyezkedni. De hogy kell? 62-23-hoz, mert csak meg lesz. Aztán szerintem az appointed bürokráciát át fogom választásosra állítani. Mert ez az állandó bürokrácia dolog, ez kezd zavarni most már egy kicsikét. Hát még a végére meg lesz, ja. Kellett az a köztársaság hozzá. Sziasztok újonnan érkezők. Hello, sziasztok. Köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó. Így viszont meg már csak 52 000 van. Szomorú látnom. Csak nem tudom, hogy hova tűnt el 50 000 pénz. Ja, tudom hova tűnt el. Bürokrácia. Mindjárt megoldom. Igen, tudom. Igen, tudom. Köszönöm, hogy szóltál. Na, shift work is megvan. Plusz 20 economy of scale.
jön, tehát ugye ugyanazon gyártás, tehát minél jobban központosítva van, most már plusz 20, szóval tudom még megnövelni, tehát annyival többet tudok majd gyártatni. Na, milyen technológia jön? Lehet, hogy most bevállalok egy kevés mínuszt. Na, fejlesztett műtrágyázás. Hát, arra pont szükségem van. Katonasságból még mindig az jön, igen. Szociális technológiában. Hát én már a maláriára már nem megyek rá most éppen. Viszont a Zeppelin az itt van. Olyan van az most. Na, most bevállalok egy kis mínuszt. Mert szeretném, hogyha itt a motor industry meg minden most már beindulna. Meg a szénbányák is. Ezzel megnyertük a háborút. Juhú! Team Turbina? Na, jöhet. Technológiát azt mindig szeretjük, a kapunk ingyen. Balkánon revolt van. Magyar szocialista revolt van. Cybernetic State lenne Magyarországnak az államformája. Egy prezidentális elektív választás alapja, ateista hozzáállással és teknét, és ez meg egy diktatórikus állam. Hát azért ilyen államformákat se látok minden nap játékon belül. Ateizmus itt is. Érdekes. Hogy hoztátok össze? Presidenttel republik. Ja, technokrácia van, igen, vagy ezért teknét, igen. Ateizmus, appointed, professzionálság, nemzeti gárda. Local police force. Ó, commercial agrikultúrájuk van. Per capitába, merkantilizmusba. Merkantilizmus, agrárizmus. Jó, tehát akkor ezért. Mert hogy elvileg választásos technokrácia van náluk. Érdekes. Érdekes fejlemények ezek is. Úgy. Jó, már 1 millióban vagyok, tudom, tisztán vagyok vele. Na, visszatért a bürokrácia. Szevasz, Mizu. Mohamed Dadit. Ne kedveljék annyira, viszont a royalista mozgalom egy kicsit lejjebb esik. Essen lejjebb. Na, akkor ezek szerint játszottad. Szerbusz Tamás, Almádi Tamás. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Nem tudom, azt veszem észre, most ebbe az utolsó részben, hogy akárkire ráköszönök, mindenki elmenekül. Ennyire bár a hangom, de tényleg? Szigex. Ön ijesztő. Ó, valaki benézett hozzám. Fekete szakál. Szervusz újra. Szia. Még nagyjából egy 10-12 percig vagyok én is. Aztán kezdődik a következő műszakom csak a gyermekkel. Na, és az oroszok is megszakították velünk az egyezményt, tehát az a védelmi paktum is megszűnt, és onnan is jöttek elvileg befele dolgok. Szervusz Young GB26, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Authority Standard of Living. Standard of Living legyen. Jó. És akkor... Ja, hát... neki. Most nekem ezzel nincsen problémám, most valaki beles és akkor azt mondja, hogy neki ez nem tetszik, vagy bármi ilyesmi.
Szóval nincs ezzel gond. Csak most azt vettem észre, pont Szigextől ezt kérdeztem az előbb, hogy azt vettem észre, sziasztok, köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Azt vettem észre, hogy bárkire ráköszöntem az előbb, az mindenki gyorsan elépett. Mondom, ennyire bár a hangom? Hát mondom, nem akarom elhinni. Nem gond, meg ilyesmi. Nem erről van szó, csak így viccesen jött ki. Na, multikulti, szavazás alatt, hopika. Na, végre valahára. Jó, teljes vallásszabadság van már az országban, és, ja, köztársaság lettünk. So sorry. De megszavazták. De cserébe van multikulting majd. Tudom, hogy mit beszéltünk, fekete szakál. Emlékszem. Monarchia, Sokotó, meg Afrika, de már így is forrongtak, meg stb. Szóval átálltunk egy kicsit demokratikusabb formába, amit természetesen majd még mindig át lehet alakítani. Na, és akkor is jönnek is a liberálisok, tehát köztársaság vagyunk, és jönnek a liberálisok. Na, mit szeretnétek? Egyetlen egy dolog nem tetszik nektek, a titkos rendőrség. Hát, megértem. Ami azt illeti. Túl modern lettél. Hát... igen. Ami azt illeti, igen. Igen. És valószínűleg az utolsó 20 évet, most már szűk 20 évet azzal fogjuk tölteni. Itt Tigex is ajánlotta, hogy itt ezt meg kéne szerezni, mert miért, mert milyen jó lenne. Az is jó lenne, meg ugye itt nekem ez nem tetszik, hogy nem ilyen sokotó zöld. Ugye? Mondjuk zöld. Fogjuk rá, hogy zöld. Szóval itt még itt rendbe kéne tenni. Itt Afrikát. Szóval van még mit. Van még mit mókuskodni. Jó. Építkezésben nagyjából akkor így most rendben vagyunk. És az oroszok visszaléptek az Egyesült Államok ellen. Csak tudnám, hogy mi volt a követelés. De figyelj már, ruszkik, most úgy őszintén. És akkor miért szeretitek őket? Ez így nekem nonsens. Nem áll össze együtt a kettő. Na, megvan a Zeppelin is. Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Valamivel igen gazdagabbak. Ugye itt Suez is úgy tényleg egy érdekes felvetés, és amúgy igazából egyáltalán nem rossz ötlet. Tripoli az a britek alatt van, bár nem feltétlenül egy olyan gazdag tartomány, tehát is speciál pont jó olaj azért van valamennyi, tehát azért nem elhanyagolható, meg azért az a kevéske halacska se. Tunézia az már egy érdekesebb tartomány, ugye azt még a rómaiak is szerették, nem hiába, sok gabona, kén, ólom, tehát hogy amúgy ez egy jó terület, és relatíve nagy lakossággal, így van, majd 2 millióval, az nem rossz, Tuán is 2 millióval, nagyon nagy vas hozzáférésed, hát igen, itt az északi területeket, azokat még itt lehetne piszkálni. De arra is gondoltam, hogy mi lenne, hogyha... De nem, Marokkónak nem kéne odaadni, ez szerintem nem feltétlenül jó ötlet. De mondjuk egy... Az igen, már lassan annexelhetném is. Szóval igen, tehát nagyjából igen. Szervusz Robert, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán. Na most azon szenvedek éppen aktuálisan, hogy a harmadik szintű acélvádas építkezést úgy tudjam használni, hogy ne kelljen már ezzel úgy foglalkoznom. Mert hála az égnek pénz az van, mondjuk adók a plafonon, ezt hozzá kell tenni. Tehát hogy azért nem feltétlen jó, nem hiába 14 millió radikálisabb, és a másik fele meg az, hogy most őket is oké, még behúzom, az is még egy plusz röpke 2, 3, 4, 5, 6 millió ember, akinek alsóhangon a felradikális lesz, és ezáltal meg még inkább itt mennek a forrongások. De most nem már. Miért?
Na, már csak 96%, maradjon már úgy. 11,3. Alsó és középosztálynak a minimális ellátása az nem, nincs garantálva. Na, akkor viszont drága a ruha. Ezen javítunk egy kicsit. Na, hol a legdrágább? Jó, tessék. Beef Beninbe hagy szóljon egyet. Szerbusz Matthew 1203. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. A magyarokkal az a helyzet, hogy éppen saját magukkal forronganak, ketté szakadt szegény pici ország, és egy szocialista felkelés van. Nagyjából ennyi. Ennyit tudok róluk elmondani jelenleg itt a játékban. Szóval ennyi jelenleg, hogy tényleg tudok mondani róluk. Na, itt mi újság van? Legyen ez. Is fog ez változni, viszont nincs nagy kiterjedése, mondjuk a főrészek, ezért viszi el a katonaságomat, mert igazából a teljes hadseregemet lényegében elviszi. Jó, akkor megfogjuk jó, hát mivel parlamentarizmus van, akkor a titkos rendőrségről át kell, hogy álljunk. Ez így nem lesz jó. Szerbusz Gergő, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bárkinek érdekes lehet, hogy YouTube-on visszatekinthető, amúgy aki lemaradt volna az élő részekről. Egy 51 részes magyar végigjátszásom is már van ott. Ha szeretnétek, akkor kérjék, csekkoljátok azt is. Ha meg tetszik, amit látok, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Ezzel is támogatva engem, már ha tetszik, amit láttok. Köszi szépen! Na, lássuk csak, hogy... Ja, igen, a Tepelint kikutattuk. És Dedi miniszterelnöknek hú de tetszik, jó? 3% angol tudás, szóval nem fogom nektek lefordítani, mert nem megy. Viszont cserébe 2 évre kapunk plusz 33 offenzívet, vagy javíthatjuk a kapcsolatot azokkal a politikai erőkkel itthon, akiknek semmi erejük nincs, vagy kapunk trade capacity-t. Hát 2 éven belül mi fogunk háborúzni. Lehet, hogy fogunk. A következő rész erején. Miután a multikulti megvan. Nem hiszem. Akkor inkább legyen trade capacity. Hát, ha egy fokkal jobban mennek a dolgok. De tervezem elfoglalni, csak most azzal vagyok elfoglalva, hogy nagyjából a teljes hadseregem meg mindenem föl akar lázadni, és pont az iparosodásomnak a fő magja, a magtartomány rész, és még az a baj, hogyha ezeket is még elfoglalom, azzal is csak hozzáteszek, tehát az adókat is már lejjebb kéne, hogy vegyem, mert végre valahára rendbe vágtam az adósságot, most ugye úgy építkezek, hát igen, hát nagyjából itt tartok, de amúgy igen, tervezem. Ezt lehet, hogy lejjebb is vehetném már most, így. Így né. Akkor hát, ha ez elindul lefele, tudnám értékelni, ha elindulna csak egy picikét. Meg igazából nem tetszik, hogy itt mindenféle szín van, és hogy ez nem egyszínű. Tehát még ez a terv a szűk 20 évben a játékból. Meg még akár még itt, még tényleg itt a Suezi csatorna is, amit Szigex is említett. Legyen ez. Na. Tunézia egy liberális mozgalom. És mi maradt Tunéziából, ami...
Ja, ott van. Ez érdekes. Csata lesz. Mározsán úr, szerbusz, köszöntelek téged is. Lássuk csak, az osztrákok az első 3 részemben lényegében a sorozat elején széthullott teljes mértékben. A német birodalom létrejött nagyjából szerintem körülbelül a játékidők közepére, és azóta meg itt így volt egy nagyobb forrongás, a török birodalom megbukott, ugye török köztársaság van. Körülbelül így. De igen, körülbelül a játékidő közepére. A német birodalom, hogy teljes mértékben nekiestek az osztrákoknak, azt konkrétan alektálták. Itt Isztria föllázadt, itt akkoriban egy 2 Szicília volt, meg ilyesmi, Schatzper kb. Itt az 1880-as évek, és innen így Bécset így kiharapta magának Isztriai tartománya, tehát Triest, és azóta ez így maradt. Nagyon szeretik a németek nem bántják őket valamiért, szóval ez most egyelőre így maradt. Jó játék is amúgy. Szerbusz János, szerbusz Richard. Köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Jó játék amúgy. Összetett, de amúgy egy jó játék szerintem is. Én a többi résszel is játszottam, de azért nem most. Tehát már van amelyikkel 1-2 éve. Nem akarok a papság kezébe erőt adni. Úgy, inkább ezt szeretném látni. Viszont hölgyek, urak, én nekem lassan el kell köszönnöm. Mert lejár az időm, amit rá tudok szánni sajnos a mai napra. Hajóflottának megint nincsen tábornoka, csak nem értem, hogy miért. Na, nézzük meg, hát ha a multikulti még összejön, így a rész végére. Szövetségesem? Nekem nincs. Pont most bontották föl nemrég a ruszkik is a védelmi szövetséget, a németekkel meg már rég megszűnt, tehát jelenleg szövetségesem nincsen. A világ 6. legerősebb hatalmának titulál a játék, hadseregem igazából erre tett több példaként van akiké erősebbek, de azért vetegszem a nagyokkal. Jó, hát a briteknek azért van, bár mondjuk nekik sincs hirtelen állandó hadseregük annyi. Az amcsik azért még azért úgy labdába rúgnak. A katonai technológiát kell egy kicsit jobban kipofoznom még, hogy még komolyabb legyen a dolog, és akkor igazából már nincs is szükség jóformán szövetségesre. Ó, nagyon-nagyon szépen köszönöm a rózsát. Nagyon nagy arc vagy. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen a követéseket is, a lájkokat is. És megvan a multikulturalizmus. Végre valahára a játékidő konkrét utolsó 20 évére végre valahára összehúzzuk a multikulturalizmust. Ugyanaz a gyártó. Szerbusz Dávid, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bocsánat, csak most már kezdek egy kicsit fáradni. Igen, Victoria 3 játék. Kronológiai Crusader Kings 3, European Universalis 5, Victoria 3, Hearts of Iron 4, aztán mehetünk az űrbe a Stellaris-szal az utópiába. Tehát így van maga a játék. Tehát kronológiai így vannak. Matthew, ha minden igaz, még ha jól mondom a nevet. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a rózsát. Ja, hát igazán nincs mit. Ha érdekes lehet, kérlek, kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra, ott van egy 51 részes magyar végigjátszás is, és ezen felül ugyanúgy, aki lemaradt az élőadásokról, YouTube-on ugyanúgy megtekinthetők lesznek. Szépen, ahogy tudok haladni, pakolom majd föl a részeket. Szerbusz Máté akkor, szerbusz. Én Jani vagyok.
Na, hölgyek, urak, viszont ne haragudjatok meg tényleg, de az a baj, hogy annyira örülök, hogy itt vagytok velem, de mennem kell, mert vár a fiam az iskolába, el kell menni érte. Szóval, egyszerűen nincs több időm most már, hogy itt játszak, és ráadásul, hogy beszélgessek veletek. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, nagyon szépen köszönök minden hozzászólás, segítői szót, a rózsákat, a játékkontrollet, a mindent is. Tényleg nagyon szépen köszönöm, nagyon hálás vagyok érte, hogy értékelitek azt, amit csinálok. Jó, aki tényleg még nem tette, az kövessen be TikTokon, iratkozzon fel a YouTube csatornámra. Jó, privátban is TikTokon megtalálható vagyok, nem fogok harapni, nyugodtan, ha úgy van. Kérdezzetek, nagyon szívesen válaszolok, ahogy időm engedi. Nagyon-nagyon szépen köszönöm tényleg a figyelmet, lehet, hogy már a héten nem leszek, sőt elég valószínű, hogy a héten már nem leszek többet élő adásban, csak valószínűleg jövő héten a munkabeosztás miatt is. Szóval jelentkezem még, eseményben mindig kirakom, hogy mikor van legközelebb élő stream, és általában ezt mindig így szoktam, hogy reggel 10-től, akkor nagy általánosságban 4-ig megszakításokkal, de itt vagyok veletek, és csinálok mindent is egyszerre. Na jó van, köszönöm szépen, szép délutánt nektek, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!